Sziasztok! Ma ismételten retro számítógépes Commodore-os téma következik. Talán feltűnt már nektek, hogy kicsit az elmúlt időszakban belehozultam a C64-es témakörbe és a retro számítógépes témakörbe. A csatornán látható már néhány Commodore-os témájú anyag. Most annyira belebonyolódtam már, hogy elkezdtek érdekelni a mai modernkori kiegészítői ennek a számítógépnek. Ezek általában szabadon licenszelt dolgok, és elkezdtem ilyeneket építgetni, illetve most már ezek közül néhány a webáruházunkban is megtalálható. Ezeknek a bemutatására készül most ez a videó, úgyhogy következzen ez. A TAPE 64 kombó, őrülük lenne szó. Egyébként ezek egymás nélkül is használhatóak önállóan. A legfontosabbat hadd mondjam el, mielőtt bármiről is szó lenne, hogy a csatlakoztatásuk a géphez ugyanúgy, mint bármi más perifériánál, csak és kizárólag kikapcsolt állapotban történjen, mert különben tönkre fog menni a C64-es, vagy bármelyik másik hozzá csatlakoztatott periféria. Akkor lássuk a TAPE 64 kombót. Na hát, hogy mire van szükség? Ugye a két kis panelre szükség van egy valamilyen hang átvívő kábelre, jelen esetben egy RCA kábel, illetve egy androidos vagy iOS-es készülékre, ami még rendelkezik RCA vagy bármiféle analóg hangkimenettel, és a Tab Dancer nevezetű programra. Csatlakoztassuk a cartridge portba a nagyobbik kártyát, illetve a kisebbikre egyszerűbb így csatlakoztassuk a RCA kábelt, és így mehet a Magnó TAPE portba. Ezután pedig csatlakoztassuk a hangkimenetre, és kapcsoljuk be a gépecskét. Na, már is bejött a cartridge portos panelnek a beégetett menürendszere. Ebben van fejbeállító, ez az Azimutnak a fejbeállítója, ami használható egyébként egy hagyományos magnós egységnél is, illetve ennél is használható a pontos hangerő beállításához. Itt általában az androidos egységnél jobb mindenféle mix állapotot kikapcsolni a hangrendszerében, és a hangerőt a 80-90%-osra beállítani. Ugye ez úgy működik a kazettás betöltő egység, hogy elindítjuk a load paranccsal a betöltést, és amikor megtalálta a programot, akkor egy pillanatra megáll a magnó, illetve néhány másodpercre, ami ugyan tovább indítható a space billentyűvel. Itt azonban nincs ilyen kazettás egység, és nem állítja le, ezért vagy itt ülünk nélkül a programsor nélkül, vagy gyorsan nyomjuk a Space gombot, hiszen a betöltés folytatódni fog az androidos egységről. Viszont van benne a programjába, a patronjába a TAPE 64 Easy Loader nevezetű program, amit ha elindítunk az F7 gombbal, akkor ő automatikusan el fogja végezni ezt a továbbléptetést, úgyhogy innentől kezdve keressünk egy valamilyen programot. Mondjuk van itt egy Quest for Tires nevezetű program. Indítsuk el a return parancsal. El is indult, és most elvileg be fogja szépen töltögetni magától. Ja, nem indítottam el, bocsánat.
A kis számlálója már számolgat visszafelé. Most ugye várnunk kell, mert ez azért hasonló elven működik, mint a szalagos egység. Meg is találta, és már tovább is léptette, tehát nem kell nyomkodnunk semmit, szépen tölti, és már végzi is a töltést. Egyébként ezzel az egységgel PRG és TAPE formátumú alkalmazások tölthetőek be, illetve a WAV nevezetű programmal, ami szintén megtalálható a webáruházunkban letölthető, ott pedig a szalagos egységről lehet digitális formátumra átalakítani és PC-n eltárolni a régi számítógépes programjainkat, amiket utána a TapDancerről ismételten vissza is tölthetünk. És akkor be is töltődött a program, remélhetőleg el is indult, és már megy is a játék. Adok rá egy kis hangerőt. Gyakorlatilag ez ennyire egyszerű. A cartridge egységen van reset gomb is, és utána újra visszatér a főmenü. Az Azimuth programmal el lehet indítani bármit, és be lehet állítani, ugye az a lényeg, hogy minél egyenesebb vonalban fusson. Ugye itt már szétszóródik a jel, minél egyenesebbre beállítjuk a hangerővel, annál tökéletesebb a betöltésnek a minősége, és mondom, ezzel be lehet állítani egy magnós egységnek a fejét is. Van az F3 gombbal a Utility menü, itt van Turbo Tape, Disk Fast Loader, C64 diagnosztika, Joystick Tester, Sound Tester, illetve C64 Basic is. Szóval ez egy kimondottan jól használható kis kütyű. Webáruházunkban megtalálható.